A DVD Center bemutatja 5.1-es hangrendszer beállító teszt. Az otthoni házi mozi rendszerünk hangfalainak helyes beállításához szeretnénk egy kis segítséget nyújtani, ami nagyon fontos ahhoz, hogy DVD-nk hangját maximálisan élvezhessük. Ez egy rövid teszt az 5.1-es hangrendszer beállításához. Először nézzük meg, hogy a sztereó hangfalunk helyesen van-e beállítva. Most a baloldali hangfal kell, hogy szóljon. Most a jobboldali hangfal kell, hogy szóljon. Most középről, pontosan a két hangfal között kell, hogy szóljon a hang. Ha úgy érezzük, hogy nem középen, hanem mintha a szoba közepén szólna a hang, akkor ellenőrizzük a hangfal bekötését, hogy a hangfalkábel fázis helyesen van-e bekötve. Most nézzük a többi hangfalat is. Mérőjel fog szólni sorban a hangfalakból. Jó beállítás esetén egyenletes hangerővel és a megfelelő helyről kell szólnia a hangnak. Baloldal. Center, azaz középső. Jobb oldal. Bal hátsó. Jobb hátsó. Szubbasszus. Ha ez megvan, ellenőrizzük a középső hangszóró fázis helyességét. Most a hangnak pontosan a bal és a középső hangfal között kell szólnia. Most a hangnak pontosan a jobb és a középső hangfal között kell szólnia. Ha a hang nem ott szól, akkor a center hangfal nem fázis helyesen van bekötve. Cseréljük fel a kábel polaritását, és ellenőrizzük újra. A plusz vagy piros jelet a hangfalnál természetesen a pluszhoz, illetve a megfelelő színhez kell kötni. Ezek után ellenőrizzük még egyszer hangfalainkat. Ha helyesen vannak beállítva, hangunk most folyamatosan megy egyenletesen körbe-körbe a szobában. Kezdjük a bal oldallal. Ahogy haladunk az óramutató irányába, a hang egyenletesen átvándorol az egyik hangfalból a másikba. A hangunknak egy kört kell leírni a szobában, az óramutató mozgásával a megegyező irányban. A beállítást megkönnyíti, ha az AB repeat módot használjuk. Ugyanezt a mozgást megismételjük teszthanggal is. A hang ugyanúgy körbe kell, hogy menjen a szobánkban. Reméljük, hasznos segítséget adtunk házi mozi rendszerünk hangfalainak beállításához. Jó szórakozást!